Botok karók a fotókon, azon a helyszínen, ahol majdnem agyonvertek egy 60-as éveiben járó férfit. Az eset Pécsett történt 2021. szeptemberében. A házban italozott a sértett, illetve a vádlott élettársa. Az idős férfi az egyik pillanatban magához ölelte a nőt, ami, mint később kiderült, végzetes hiba volt. Ekkor lépett be a helyiségbe a vádlott, aki indulatba jött az ölelést látva, és ököllel ütlegelni kezdte a sértettet. A sértett az udvarra menekült, a támadó azonban oda is követte őt, tovább ütlegelte, bottal is megütötte és megrugdosta. Olyan erővel bántalmazta az idősebb férfit, hogy komoly sérüléseket okozott neki, ami majdnem az életébe került. A vádlott bántalmazásától a sértetnek több csontja eltörött, bordatörést, tüdőzúzódást, hasüregi sérüléseket, bélfodor és máj sérüléseket szenvedett. A sérülések 6-8 hét alatt gyógyultak, a mellkasi sérülések, a bélfodor és máj sérülések azonban életveszélyes sérülések voltak. Orvosi ellátás hiányában a hasüregi sérülésekből eredő belső vérzés a sértett halálát is eredményezhette volna rövid időn belül. A vádlott cselekménye életveszélyt okozó testi sértés büntettének megállapítására alkalmas az ügyészség szerint. Ez a bűncselekmény 2 évtől 8 évig terjedő szabadságvesztéssel sújtható. A 19 éves vádlott letartóztatásban van, büntetőjogi felelősségéről a pécsi törvényszék fog dönteni.